Üdvözlöm! Szeretném a következőkben megosztani önnel, mi az, ami oly sokunk életét megváltoztatta. Bízom abban, hogy a következő pár perc az ön életében is sorsformáló lehet. Tudom, sok kérdése van. Ma ebben az előadásban kívánjuk a legfontosabbakat megválaszolni. Mindenekelőtt, mi is az a Forever Living Products? Mit teszünk és hogyan dolgozunk? A network marketing egy nagyon hatékony üzleti modell, ami a személyes ajánlás erejét használja bizonyos termékek értékesítése során. A vállalatok, amelyek ebben az iparágban tevékenykednek, több milliárd dolláros forgalmakat generálnak évről évre. Vegyünk sorra néhányokat, miért érdemes önnek a Forevert választania, hogy egy sikeres vállalkozást felépíthessen. A Forever Living Products vállalatot 1978-ban alapította Rex Moon hatalmas vízióval. Az volt a célja, hogy emberek millióinak tegye jobbá az életét egy nagyszerű növény, az aloe vera segítségével. Erre a gondolatra építve hozta létre a vállalatot, amely átlagemberek számára nyújtja egy átlagon felüli élet lehetőségét. Persze mindezt nem egyedül tette. Bölcsen úgy döntött, hogy a legkiválóbb tehetségekkel fogja felépíteni és működtetni ezt a nagyszerű vállalatot, akik ma Scottsdale-ben, Arizona államban és szerte a világ számos országában dolgoznak. A megalapozott döntések és a stabil háttér a jövőben is fényes sikereket ígérnek. Mi vagyunk a világ legnagyobb aloe vállalata. 1978-ban még csak alig néhányan ismerték az aloe verát. Akkoriban még nem volt stabil, megbízható módja, hogy az aloe forgalomba kerülhessen. A Forever az iparágat forradalmasította, amikor létrehozta szabadalmaztatott stabilizációs eljárását, amely lehetővé tette, hogy a növény tárolhatóvá, szállíthatóvá és szerte a világon elérhetővé váljon. A Forever az Egyesült Államokban született, de mára már sikeresen működik több mint 155 országban. Minden kontinensen jelen vagyunk, valóban globális vállalkozásként. A Forever büszke pénzügyi függetlenségére. A legtöbb irodánk, minden ültetvényünk, előállító üzemünk és elosztó központunk saját tulajdonunkban van. A Forever 1978 óta hatalmas növekedést produkál anélkül, hogy valaha is kölcsönre vagy anyagi támogatásra szorult volna. A közelmúlt pénzügyi válságai idején rengeteg vállalat tönkrement, ám a Forever erős és független maradt. 1978 óta számos nagy fellendülés színezte a töretlen növekedést. A Forever minden körülmény közepette erős maradt, virágzik és évről évre fejlődik. A Forever egy stabil, biztonságos vállalat, amivel érdemes hosszú távon együttműködni. Válaszoljuk meg a következő kérdést. Mit teszünk mi itt a Forevernél, aminek ilyen növekedés és stabilitás az eredménye? Magunk termesztjük saját aloénkat, sőt a termőterületek, az öntözőrendszerek, gépek, gyártósorok, a teljes infrastruktúra is saját tulajdonunkban áll. Ültetvényeink legnagyobb része Texasban és a Dominikai Köztársaságban van. Több ezer hektáron nő az aloe, ameddig a szem ellát. Saját tulajdonú üzemeinkben saját ellenőrzésünk alatt áll a termék előállítás és gyártás valamennyi folyamata. Mindezt azért, hogy folyamatosan biztosíthassuk a világ legkiválóbb minőségű aloe veráját. Kutató és termékfejlesztő központunk is saját tulajdonunkban álló létesítmény. Munkatársaink a kutatás és fejlesztés területén a legkorszerűbb, minősített technológiákkal és módszerekkel dolgoznak. Senki más nem fordít annyi figyelmet és erőfeszítést a minőségre, mint a Forever. Laboratóriumaink és gyártósoraink a legkorszerűbb technológiát képviselik. A legtöbb vállalat mindezt nem képes finanszírozni, ezért általában külső beszállítókkal állíttatják elő a termékeiket. De a Forever más. Gondos figyelemmel kísérjük valamennyi készítményünket, a termőföldektől egészen addig, amíg ön átveszi a kész terméket. Ez a különbség érezhető. Ezt a különbséget szeretni fogja, bízhat benne. Mindennapi használatra szánt, kiváló minőségű bőrápoló és személyi higiéniai termékeink a legmagasabb elvárásoknak is megfelelnek. Krémek, bőrápolók, szappanok, foggél és teljes dekorkozmetikai készlet színesítik palettánkat. Mindezek üzletépítési szempontból is hatalmas lehetőséget tartogatnak partnereink számára. Az életmóddal összefüggő termékek piaca 2015-ben világszerte meghaladta az 586 milliárd dollárt. Az életmódváltó programunk mindenki számára elérhető. A C9, Fit 1 és Fit 2 csomagjaink
megfelelő mennyiségű és minőségű mozgással kombinálva segíthetnek, hogy könnyedebbnek és energikusabbnak érezzük magunkat. Kezdjük a C9-el. Ez a készlet segíthet a szebb kinézet és jobb közérzet elérésében mindössze 9 nap alatt. Remek ötlet első tapasztalatnak, amikor ismerkedni kezd a Forever termékeivel. A program segíthet új szokások kialakításában, amely egy életmódváltás elindításának legegyszerűbb módja. A cél, hogy ön is fittebbnek, frissebbnek, energikusabbnak érezze magát. Munkaeszközként is remekül használható, hiszen segítségével könnyen megmutathatjuk bárkinek a Forever nagyszerű termékeit és lehetőségeit. A Forever palettáján megtalálható még különféle étrendkiegészítő termékek széles skálája is. Étkezéseink során az élelmiszerekből kell bejuttatni a szervezet számára szükséges tápanyagokat, ám ha nem sikerülne szervezetünk aktuális igényeit megfelelően pótolni, hasznos segítség lehet a megfelelő tápanyagtartalmú és jó minőségű étrendkiegészítők fogyasztása. A Forever cég több évtizedes tapasztalatával azon igyekszik, hogy az általa forgalmazott étrendkiegészítőinek összetétele legyen minél természetesebb, a szervezet számára könnyen hasznosítható, és ehhez a legtisztább, legjobb alapanyagokat, hatóanyagokat biztosítja. A Vital 5 csomag tartalmazza azt az 5 alapvető fontosságú Forever terméket, amelyek hozzájárulnak a megfelelő tápanyagellátáshoz. A Forever kínálatában megtalálható esszenciális olajok a legtisztább aromákat biztosítják citrom, borsmenta, levendula illatokban, valamint különféle összetételű keverékekben. Most válaszoljunk a következő kérdésre. Hogyan dolgozunk? Valószínűleg önnek is vannak kérdései a network marketinggel kapcsolatban. Ahhoz, hogy megérthessük a network marketing, vagy ahogy időnként utalnak rá, multilevel marketing sajátosságait, először is értenünk kell, hogyan működik a hagyományos kereskedelem. Példaként lássunk egy étrendkiegészítő terméket. Angliában az ipari forradalom idején körvonalazódtak először a ma is működő kereskedelmi modell hagyományai. A folyamat nem sokat változott az elmúlt 300 évben. Elsőként a termesztőtől a gyártóhoz kerül a termény, vagyis az alapanyag. A gyártó állítja elő a készterméket és értékesíti a nagykereskedőnek. A nagykereskedő adja tovább a terméket különféle kiskereskedőknek, akik tovább értékesítik a végső felhasználóknak. Minden áttét természetesen megterheli saját árrésével a termék árát. Ezzel a struktúrával persze nincs semmi gond, bár a Forever útja ennél sokkal egyenesebb. A Forever végzi a termesztést és a világ legtisztább aloé alapú termékeinek gyártását, valamint értékesítését is. A termékajánlást olyan független üzleti partnerek végzik, mint ön vagy én. A keletkező profitot hagyományosan a közvetítők tennék zsebre, a mi struktúránkban viszont bennünket illet. Üzleti partnereink előtt 2 bevételi lehetőség is nyitva áll. Vannak fogyasztóink, akik megelégedettel használják és szeretik a termékeinket, és vannak üzlettársaink, akik csak úgy, mint mi magunk, építik a Forever vállalkozásukat. A Forever üzlet olyan, mint egy növekvő fa. Ahogy új üzlettársak kerülnek a csapatba, úgy szaporodnak a lombos ágak. Az ágakon további új hajtások nőnek majd. Kitartó és következetes munkával hamarosan nagy és erős fává fejlődik majd az üzlet, ami egyetlen törzsből indult, ez pedig ön. Milyen előnyei vannak egy saját Forever vállalkozás felépítésének? Először is ön fogja eldönteni, mikor és mennyit szeretne dolgozni. Az induló üzlettársak 90%-a részmunkaidőben, a szabad idejében kezdi a munkát. A Forever üzleti partnerei legtöbbször barátaikkal és munkatársaikkal működnek együtt. Ön fogja eldönteni, kikkel kíván együtt dolgozni. Végső soron pedig azt is ön dönti el, mennyit szeretne keresni. A termékek, a támogatás és a rendszer az ön rendelkezésére áll. Egy működő sikerszisztémához hívjuk önt helyi és globális szinten egyaránt. Egy sikeres Forever vállalkozás felépítésének 3 nagyságrendje van. Az első a termékhasználat és a termékek ajánlása. A második lehetőség egy csapat felépítése, amelyben hasonlóan gondolkodó emberek működnek együtt. Ők mind szeretnének valami többet hozzátenni aktuális élethelyzetükhöz. Ők mind használják és ajánlják a termékeket, és ezt tanítják meg másoknak is. Mindezeken kívül pedig arra is lehetőség van, hogy ön hatalmas vezetői csoportokat hozzon létre és működtessen, hogy az önnel együttműködő vezetők is további nagy csoportokat hozhassanak létre. Most lássuk, hogyan is működik mindez a gyakorlatban.
Először is az ön saját, személyes tapasztalata lesz az, ami hitelessé teszi majd a termékek ajánlása során. Így fog felépülni a fogyasztói köre. Igaz, hogy munkatársaink nagy részének nincs kereskedelmi tapasztalata, de erre nincs is szükség. Az ajánlás marketing eszközét használjuk munkánk során. Legtöbb Forever üzleti partnerünknek nincs 15-20 embernél több rendszeres fogyasztója. Ez a nagyságrend még nem váltja valóra minden álmunkat, de egy kiegészítő bevételként bármelyikünk háztartásában hasznos lehet. A következő lehetőség egy kis csapat felépítése. A termékek ajánlása során ön is észre fogja venni, hogy lesznek, akik számára az extra bevétel lehetősége szintén motiváló lesz. Amint felépül egy 15-25 főből álló csapat, amely minden tagja a termékhasználaton kívül még néhány fogyasztót is hozzá tud segíteni a termékhasználathoz, ön, a csoport vezetője már számíthat egy nyugat-európai szintű plusz bevételre. Ez a nagyságrend már valamennyiünk életébe jelentős különbséget hozhat. Végső soron pedig ön előtt áll a lehetőség, hogy egy igazán nagy, vezetőkből álló hálózatot hozzon létre. Az ide vezető út nem más, mint hogy megmutatjuk a Forever óriási lehetőségét a lehető legtöbb érdeklődőnek. Ez természetesen folyamatos, elkötelezett munkát igényel, mindez erőfeszítéssel jár, de az életünket érintő anyagi és emberi változások valóban sorsformálók. Egy ilyen méretű üzletben már nem csak a kimagasló bevételi lehetőséget élvezheti, de jogosultságot szerezhet különféle egyéb, különleges juttatásokra is. Ilyenek például a Chairman's Bonus, ami a havi rendszeres bónusz kifizetéseken felül a Forever éves globális extra juttatása a legjobban teljesítő üzlettársak számára. Az elmúlt év legnagyobb összegű csekkjét 1,3 millió amerikai dollárról állította ki cégünk tulajdonosa. A Forever hatalmas összegeket fizet ki üzlettársak százainak évről évre, csak tavaly összesen 22 millió dollárt, olyan partnerek részére, akik a minősülés feltételeinek kitartó, következetes munkával eleget tesznek. Azt is érdemes észrevenni, hogy a legjobban teljesítő üzlettársak világszerte azok, akik a legjobban szeretik is a munkájukat. Egy másik, igazán népszerű ösztönző program a Forever to Drive, vagy ahogy gyakran említjük, az autóprogram. Akár évi $9600 összeget is jelenthet a havi bónuszokon kívül, ami bármire fordítható, bár a legtöbben az álomautójuk megvásárlására használják. A lehetőség természetesen mindenki számára adott. Érdemes az ön üzlettársainak is tudni róla, milyen lehetőségeket nyújt a program. A következő nagyszerű ösztönző a globális utazások lehetősége. Évente 2 utazásra lehet minősülni a kiírt feltételek teljesítésével. London, Lake Tahoe, Szingapúr, Cancún, illetve Dél-Afrika és Costa Navarino. Néhány csodás hely az elmúlt évek helyszínei közül. Utazás és teljes ellátás költőpénzzel kiegészítve. Üzleti partnerek ezrei vesznek részt ezeken a csodálatos utazásokon évről évre, és akár ön is köztük lehet. Persze egy Forever üzlet felépítésének további előnyei is vannak. Saját vállalkozásként tekintünk az üzletünkre, ám a hagyományos vállalkozói lét nehézségei nélkül. Ezen kívül üzletünket megörökölhetik gyermekeink. Sőt, egy nagy, stabil és erős Forever üzlet olyan mértékű passzív bevétel lehetőségét jelenti, ami bárki számára az igazi anyagi függetlenséget és biztonságot jelentheti. Mindez túl szép, hogy igaz legyen? Ez nem egy gazdagodjunk meg gyorsan típusú vállalkozás. Itt elkötelezett munkára lesz szükség. Tudni kell, hogy a sikeres üzlettársaink mögött kemény munkával eltöltött évek állnak. Fontos, hogy tudjunk nagyban gondolkodni. Fontos, hogy hozzáállásunkban pozitívak legyünk. A sikeresektől kell tanulni, ez nem egy magányos üzlet. Legyünk bátrak. Sokan fognak nemet mondani, de lesz néhány, aki csatlakozni fog. Kitartónak kell lenni. Szeretni kell a termékeket, és ajánlani másoknak is. A kitartó munka mindig meghozza a sikert. Mindannyiunk életében vannak sorsfordító pillanatok. Számomra az egyik ilyen pillanat az volt, amikor először hallottam a Forever lehetőségét, és úgy döntöttem, belevágok. Boldog vagyok, hogy így döntöttem, mert az életem azóta gyökeresen megváltozott. Amikor regisztráltam és megrendeltem az első csomagomat, még tele voltam kérdésekkel, de azt tudtam, hogy többet akarok kezdeni az életemmel. Változást akartam. Our lives are shaped by the decisions we make. Most decisions are of little consequence. Some are big,
a few have the power to change our lives forever. We don't always recognize the power of these decisions at the time. It's only when we look back we're amazed at how our lives can change. On a look, an idea, or simply finding the courage to act. These life-changing decisions define us. They determine how we spend our days, how we earn our living, with whom we work and play. We see others who seem to have more freedom, more time, more control of their lives, and we wonder, could that be me? Could I change the course of my life? The life of my family? Every moment holds new possibilities. Every decision opens new opportunities. When we live with hope and courage, when we open ourselves to the possibility of a better future, we see with new eyes, with clearer vision. And once again, we can be amazed at how our lives can be changed forever in just a moment with a single decision. Are you ready for a change? Is this your moment? Lehet változtatni. Ráadásul nem szükséges, hogy mindezt egyedül tegyük. Világszerte emberek milliói változtatták meg életüket azáltal, hogy csatlakoztak a Forever nagy családjához. Egyszer egy nagyon okos ember azt mondta, döntéseink határozzák meg a sorsunkat. Most itt a lehetőség, hogy egy jó döntéssel jobbra fordulhasson a sorsa, sőt, az ön szeretteinek sorsa is. Döntsön úgy, hogy elindul ebben a vállalkozásban. Először is rendelje meg azokat a termékeket, amelyeket először szeretne kipróbálni. Majd tegye fel kérdéseit, és tudjon meg minél többet a Foreverről. Tudjon meg minél többet arról, hogyan tudja az ön életét is jobbá tenni egy Forever üzlet felépítése.